Odaszól, de ha tudod, hogy fáj. Neked voodoo baba vagyok, voodoo babának látsz. Átkozod a nevemet, bele dobnád a tűzbe, a jégbe, a múltba. De láttam már mindent ott, babe. Nem voltál ott, kellettél. Kicsi skizofrén lettem és elmennél. Lehet nem vagyok mindig a tudatomnál. Néha mérgező vagyok, igen tudom, hogy fáj. Mikor látom rajtam, hogy feladom már, mégis megígérek bármit. Lesz nagy ház és lesz sok pénz.